Sokféle. Az meg kirendelt tüzérséget a kurva életbe! 11-nél is. Józsi, tudsz még feljebb menni? Nem megy? Gyere Gábor, most köszönöm. Próbáljátok meg kerülni erre, gondoljátok. Jobbra. Minden lázadó csapatnak mondanám, ha találtok dobozokat a játékterületen, jegyezzétek meg, de nem kell még elhozni. Vétel? Dobozok, hallattátok? Jó. Menjünk teszta. Józsi, szembe van. Nem mentünk balra. Szembe van. Megvolt! Hátrakon négy? Aha, szembe. Éppen van szembe. De messze van. Nincs az olyan messze. Ott mozog valaki az úton. Igen. Jó van, persze. Ne, lebutott. Szarrá lövöm, geci. Megvolt! Hasza. Hol? Próbálj. Megvolt! Benyomatja. Megvedikeli magát Dávid. Bocs, csak arrébb húzlak, jó? Visszasabb fejem legyen. Arra is volt egy, de azt lebuktak, ott arra feljebb vannak most. Szálltam! Egyet kiszedtem ott fönt, annyi. Próbáljunk meg erre kerülni. Ott hangokat hallottam arra, úgyhogy figyeljünk el. És engem nem. Felvezettük? Meg itt hogy vagyok? Nézzük, csak pont velem vannak szembe, amerre a kezem. Aha, igen. Azt mondtam. Pont ott vannak. Onnan lőttek. Próbálnak egy kicsit lejjebb menni. Jó, menjünk. Gyerünk, szól, ha megvan. Addig várunk itt. Ide is jött. Utána álljunk annyira egybe. Próbálj meg lejjebb menni. Jó. Foglalj el valami állást mindjárt. Basd meg! Akkor hallasz még elég? Blog védelm. Megvolt!
Dobd le! Mindjárt. Akkor bázisod. Jötted? Hát csak sétálunk az erdőben. Meg volt. Jó időben. Aha. És kiadtam az egyes táború műnek vissza a hátkóra vétel véget. Értettem vétel véget. Beválok meg. Én halott vagyok! Halott vagyok, ki is állok már. Majd találkozunk a hátul. Mennek arra fel. Kurva. Faszom. Faszom. Kurva anyád. Aha. Faszom. Balra arra ment egy. A faszom.
Dávid, itt van még? Hát menjünk vissza? Visszamenjünk? Jó, menjünk vissza. Józsi fent van szerintem. De ezek... Már mondták, hogy rossz vonulnak vissza, mert ki vannak ők. Már el is lőttem 3 tárat. Út végén van valaki, de nem tudom ki. Nem tudom ki van az út végén, nézem a távcsöves. Út végén van valaki. Keresztmunkásig. Keresztmunkásig. Volt, hogy már több éve játékot, az mindig itt volt valami. Innen lőttek ránk, úgy mentünk lefelé. Itt kéne elmenni, mert leszaladtunk valahogy úgy, mert ugye mentünk lesz. De gondoltad van? Igen, az ömök napban akkor látni valami valakiről, hogy itt örökül. Srácok, induljunk meg lefelé. Igen, ott az út végén amúgy mondtam, hogy láttam, azt nem tudtam megállapítani, egy ellenség vagy sem. Igen? Aha. Azt elmentek arra. Akkor menjünk utána. Nem tudom, hogy az úton menni jó ötlet. Krisztián 8-ason van vétel. Akkor hiába is próbál. Jó, rendben, oké, vétel vége. Kezd meg gyorsan! Geri! Útra menjél el jobbra! Ki az oka? Ki? Átadó bázisra jobban vétel. Jó. Hogy álltok vétel? Merre vagytok vétel? Illetve a harmadik zászlókat, amit elfogadunk. Csak nézzük a megfelelő irányításkát keres. Nézzük, csak ezek felderítők voltak, csak már ketten. Kérdeztem vétel. Nem kell válaszolni? Hogy a harmadik ez itt áll, azt mondtad. Itt van libák vétel. A hátulnak? Támadni. Mondjatok egy rögtönzött tervet. Támadjuk a 3-as zászlót. Kérdeztem vétel. Na, csipet csapat, hajrá! Na, tudok én? Hát volt egy emberünk, akire azt mondták, és én is úgy láttam. Hárman abból az irányból. Azt mondja, megfelelősen. Menjünk ennyire egyben, mert egy sorozattal leszedik az egész. Jó. Kicsit ugye vonalban hagyom. Menjetek már fel segíteni a megfelelőt.
Ott megy. Arra. Nincs látom, hogy meg. Látom. Itt a fák között látni, most megy le. Most van velem. Ott van velem szemben látni tisztán. Igen. Le is hajolt, észrevett minket szerintem már. Ott van. Így simán látni, ott lehajol, most megy a társa mellé. Látom. Ott van. Láttátok ti is? Aha. Ott megálltok, már észrevettek minket. Megy lejjebb. Ő másikra. Másik is. Akkor mi menjünk ebbe az irányba. Hát elindultak lent. Lefele ment mind a kettő. Igen csak. Mi meg elindulunk itt föntre. Ti meg onnét kapjátok a lépet, akkor jó? Most ne menjünk túl magasra megint. Nem lesz. Hallgatlak, Péter. Fasza. Köszönöm, Péter. Józsi. Volt ott még egy a két narancssárga kendős mellett. De most elrohant balra. Nem tudom, hogy merre megy. Megmondták, Péter. Megmondták, igen, Péter. Volt még egy. Gyertek. Peti. Van még itt két srác velünk. Itt van. 3. Most van. 7-en? Ó, akkor ez jó. 3-as támadjuk. Hamis 3-as jöttünk. Jól mentünk. Volt itt egy, még sem tudjuk, hogy lerohant el. Mentek 4-en vagy 5-en, mieink? Igen, vannak ott lent vagy 5-en társaink még. Ők mennek lejjebb egy kicsit. Itt van mesterlövés, velünk szembe. Itt lent. Tudod, a milyen köt? Hát ők váltak le tőlünk. Azt hiszem, azok kiabálnak. Onnan kiabálnak, Geri. Hát kérdezd már. Mondja nekik akkor. Mennyi az idő, Markó? Nem tudom beírni az időt. Hol vannak a lenti társaink? A lenti társaink hol vannak? Arrébb? Jó van.